szemetet vesző, a múlt télen történt egy mozi út a Pesten. Enyém lett a szíve és az övé meg a testen. A bumszelavi mon, ami már napok óta pizsereg az erejébe valami, mert ő a nő. Most levelet is végre, hogy kiugrik az ablakon, mert teleted egy éve már utána. Mindig utáltam, arcozik itt, amilyen kaland után van, de mit lehet tenni? Nem hat rám a szerelem, mint Dr. Love vagyok, csábítás a szerepem. Párizsból egy Budapest, körülötte forog, mégis 3 napja Budapest. Vele a szex is olyan, mint a mese. Érezni a csörn, hogy a dolog szerelmes. A gáz, csak az, érzelmes a lányka. Szerelembe esik, ahogy belököt az ágyba. Fokoz a hevíti, ahogy csak írja. Nekem is egy éve már a leveleit írja. Na nézd, mi van? Arról ír, hogy ki van. Arról ír, hogy eleped és iszonyúan kíván.